Ez a rendszer erőszakos, de nem erős. Gránit Szilárdnak mutatja magát, és az egész WC papírból van. Az nem rendszer elleni fellépés, hogy valaki ül otthon a képernyő mögött és nyomkodja a like gombot, bár nagyon fontos dolog. Az sem rendszer elleni fellépés, hogy majd 2026-ban a választásokon csinálunk valamit. A ne írd alá Jánosozás kora lejárt. A Szabadország szabad egyetemezés kora lejárt. A tanítani akarunkozás kora lejárt. Már csak egyetlen érvényes követelés van. Takarodjanak! Polgári ellenállás névvel tartottak tüntetést kedden a parlament előtt. Viktor, nézd már körbe! Eleget nyertél! 15 éve élünk a sértett, öntelt, infantilis, nyomasztó pszichédben. 62 éves vagy, bazd meg! Tedd túl magad az apádon! Nagyon tele a hócipőm. Azt vettem észre magamon most már az utóbbi fél évben rendkívül ideges vagyok, és akkor elkezdtem gondolkozni, hogy mi az, ami tönkreteszi az életemet, hogy ingerült vagyok bent az emberekkel a melóhelyen, rossz döntéseket hozok, és egyszerűen rájöttem, hogy borzasztóan rossz a közérzetem, emiatt az egész miatt, ami van. Azt hittem, hogy fölül tudok emelkedni, de nem. Kormány szerint, aki nem ért velük egyet, az hazáruló poloska, akit likvidálni kell, bazd meg. Aki nem velük van, az a haza ellen van. Ha nem osztod a Viktor nézeteit, akkor bizony Brüsszel csicska vagy, soros ügynök, óvodás, átműtő, LMBTQ aktivista, bazd meg, migráns simogató, vagy épp mindegyszer. És az a mondani valójuk, bazd meg. Ennyi. Így kell ketté szakítani egy országot. Olyan nagy bajban van az ország, olyan nagy bajban van a jövő nemzedéke, a fiatalok, meg te is, meg mindannyian, a meg nem született gyerekek is, hogy kötelességemnek éreztem, hogy kijöjjek, hogy tegyek valamit, amíg még van lehetőségem. A hosszú távú tervekre mindig az a kérdés, hogy hát mi lesz a választások után. Mert hogy most beleszálljak-e itt egy hitelbe, a házra, legyen egy gyerek itt, hová fog járni iskolába, és ezek mind olyan kérdések, amire így most ezek között, a körülmények között nem tudok olyat mondani, hogy biztosat. Tehát, hogy nekem lehet, hogy ezen fog múlni, hogy kiköltözök-e például külföldre, hogy itt milyen politikai környezet lesz a következő években. Nem szégyellitek magatokat? Dehogy nem. Azért vagyunk itt. Én szégyellem magam, mert 15 évig olyan országban éltem, amely tehetetlenül tűrte egy jogfosztó, jogtipró, tolvaj, hazug társaság uralmát. Miért jöttetek ma kitüntetni? Mondjon le! Hogy mondjon le? Kicsoda? Kicsoda Orbán Viktor és az összes brigádja. Mi a baj vele? Leginkább úgy minden. Az egész rendszer. Korruptak, álszentek, hazudnak, és elegünk van. Meglopták már elég az országot. Semennyire nem kellett volna, de... 1990-ben Magyarország GDP-je 5 milliárd dollárnál is kevesebb volt, most 210 milliárd. Akkor futotta belőle tisztességes közoktatásra, tisztességes egészségügyre, tisztességes közösségi közlekedésre, tisztességes nyugdíjakra. Most egyikre sem futja. Hogy lehetséges ez? 40-szer akkora Magyarország GDP-je, mint 1990-ben volt. Megmondom, mi változott. Akkor nem voltak magánrepülőgépek, magánhelikopterek, magánkastélyok, negyedmilliárdos Ferrari, dubai luxuslakások, luxusjaktok, házaknál és lakásoknál is drágább kistáskák, karkötők és milliós csecsebecség. Ez változott. És ha mi erről most beszélünk, ha a sajtó ezt firtatja, akkor mi a válasza a politikának? Nem rendbe hozza a dolgokat. Akkor meghosszabbítja bicskéig, igen. Akkor ellehetetlenítik a sajtó munkáját.
hogy a lopásról ne tudjon a közvélemény. A tüntetést arra a napra időzítették a szervezők, amikor az eredeti tervek szerint szavaztak volna a parlamentben az átláthatóságinak nevezett ellehetetlenítési törvényről. Így, hogy most elhalasztották, azt mondják, hogy szeptemberig, így nem okafogyott a tüntetés? Nem, abszolút nem érzem annak. Egyrészt ugye még nem tudjuk, mi lesz a végeredmény, másrészt meg továbbra is fontos, hogy ezért mindannyian kiálljunk. Szerintem már eleve a felvetés miatt is, hogy ez felmerült, hogy ez megtörténhet. Láttunk már ilyet, hogy hagyják kihűlni a témát, akkor már nem lesz fontos senkinek, és akkor egyszerűen átmegy csak úgy. Ez is ilyen ravaszkodás szerintem. Nem igazán tetszik ez a sunyogás, elhalaszgatás. Ez sem egyértelmű, hogy aztán mi lesz, tehát hogy valóban el lesz fogadva, vagy csak így elkennik az egészet. Hát kíváncsian várom. Kocsis Máté a maffia államszolgálatában azt képzeli, hogy ha őszre halasztja az állampárt legutolsó mocskos törvénytervezetének a szavazását, azzal eloszlathatja a pillanatot, és a nyugatos elkötelezettségű magyarság majd békésen várja otthon az őszi nagy takarítást. Na ennek van vége! Ez a pillanat majd akkor múlik el, ha Orbán Viktor visszaadta Magyarországot. Elsősorban nem magáért a törvényjavaslat miatt vagyok itt, hanem úgy en bloc a millió az, amiből már az embernek elege van. Pontosan mi az, amiből eleged van? Hát abból, hogy az ember hülyének van nézve. A gazdaság gatya, az oktatás gatya, az egészségügy, a közbeszéd, a szociális helyzet, a természetvédelem, a demokrácia és a demográfia gatya, de legalább áldását adta rá be se atya. Ámen. Pécsről jöttem, abból a városból, ahol a klinikai központ vezetője arra utasította az igazgatókat, hogy figyelmeztessék a dolgozókat, ha bárki olyat ír a Facebookra, ami sírti a klinika jó hírnevét vagy gazdasági érdekeit, annak következményei lesznek. Ebből látszik igazán, hogy a hatalomnak nem az a legnagyobb baja, hogy több százan hunynak el kórházi fertőzésben, hanem az, ha valaki erről nem kussol. Ők nem a külföldi befolyástól félnek, hanem attól, hogy elvesztették az uralmat a közbeszéd felett. Hiába a lázárinfók, hiába a magyarázkodás, az emberek a bőrükön érzik a valóságot. És mi zajlik eközben a Karmelitában? Kormányzás helyett TikTok haknizás. Tung-tung-tung Sahurral, meg Bombardino krokodilóval. Ez lett már a hivatalos kommunikáció. Én az egészségügyben dolgozom, szóval belülről látom, hogy egyáltalán nem működik, hogy mennyire kizsigerelik az ott dolgozókat, és hogy már összeomlott konkrétan szerintem. Nem nagyon történik olyan dolog így mostanában, amit úgy pozitívumnak tudnék felróni. Tehát hogy ma például megállt a szombathelyi Intercity pisi szünetre, meg hát melyik nap volt az már, hogy amikor a Vitya ott Franciaországban elmagyarázta, hogy Brüsszel vért hány, meg hogy tervezett népességcsere lesz, ez nagyon fantasztikus, de hogy egyszerűen már itt teljesen meg van bolondulva ez a világ, ami történik, de szerencsére már csak 300 napig kell nagyjából így megbolondulva lenniük, aztán majd elmehetnek Szatriára nyaralni, vagy Vladivostokba, attól függ, hogy mennyire lesz erős ez a torzió velük szemben majd. Ez a rendszer kőkeménynek mutatja magát. Minden egyes nap azt látjuk, hogy vicsorít ránk, ahogy felszívja magát, ahogy a bicepszét mutogatja. De van egy jó hírem, ez azt jelenti, hogy gyenge, fél, tőlünk fél, nagyon fél. Az erőt ne tévesszük össze az erőszakkal. Ez a rendszer erőszakos, de nem erős. Gránit szilárdnak mutatja magát, és az egész WC papírból van. Az első fuvallat el fogja fújni. És van még egy jó hírem. Mi jövő tavasszal a választáskor nem egy fuvallat leszünk, hanem az eget is megrengető orkán. Mitől féltek kiöregedett, páresztő pirosló képű, pocakos tokás maffiózók? Mitől vagytok így beszarva? A jövő évi választásoktól. Egy választás nem a világ vége, csak a NER vége.
Kedves Orbán Viktor! Amikor először bevonultál ebbe a szép épületbe, ott voltam valahol a kíséretedben. Most el kell, hogy zavarjunk ennek az épületnek lehetőleg még a közeléből is. Megmondom miért. Mert különben a gyerekeink mennek el ebből az országból, amit tönkretettél. Azt mondtad, hogy a jövő nem Európában van. Igaz, ami igaz. Neked nincs többé jövőd Európában, de ne vedd el a mi jövőnket. Ne vedd el. A harcosok klubjánál röhögtem fel a legjobban, tudod, de Orbán Viktor az nem igazán mer vitázni senkivel, maximum ilyen talpnyalókkal, akik nem kérdeznek vissza. Mert Hont András, igen, köszönöm, valaki ott mondta, igen? Pont mondani akartam, Hont András! Mert Vitya pontosan tudja, hogy képtelen megvédeni face-to-face az álláspontját, ezért van vita helyett elhallgattatás, tisztességes érvek helyett zsarolás, párbeszéd helyett fenyegetés. Szerintem az a helyzet, hogy igazából ti vagytok az igazi harcosok, akik nem csak a kommentek között nyomják, hanem kiálltok, kijöttök, és kimondjátok a frankót. Valami ilyesmi. Ez az. Oh, yeah. A magyar történelem kisiklatására összeesküdött kolesszoba nem a haza. A haza mi vagyunk. Mi magyarok. Minket ejtettek túlszul. Minket fosztottak ki. A mi 3 nemzeti tradíciónkat gyalázzák meg 15 éve nap mint nap. Augusztus 20-át, Géza fejedelem és István király döntését, amely az országot a nyugathoz rendelte. Március 15-ét, mert összeesküdtek a magyar társadalom polgári átalakulása ellen, és október 23-át, mert az egyeduralmukat orosz szuronyokra támasztották, és Moszkvával léptek szövetségre. Az illiberális uralom 15 évnyi összefüggő nemzetgyalázat. A tüntetés egyik érdekessége, hogy több újságíró is felszólalt. István vagyok, újságíró. Pont ezért az égvilágon semmi keresnivalóm nem lenne ezen a színpadon egy normális országban. Mondjuk a polgári Magyarországon, amit a Fidesz hazudott nekünk. És elhittük. Én magam elég sokáig elhittem. És ezt most elrakom, ugyanis az előbb történt valami. Kaptam egy üzenetet egy idős hölgytől, felolvastam. Kedves István, vidéki 70 pluszos állampolgárként kérlek mondd el a tüntetésen, hogy én, mint munkáltató, felmondom a kormány munkaviszonyát. Köszönöm. És amikor elolvastam ezt az üzenetet, akkor rájöttem, hogy ez az igazi, és ez az én dolgom. Nem az, hogy itt álljak és dörgedelmes beszédet tartsak. Egyébként fasz a beszédet, majd felrakom a Facebook oldalamra. Van benne Kádár János, meg Moszkva, meg Oroszország, meg Putyin, de nem ez az én dolgom. Az én dolgom az, hogy elmenjek a legapróbb faluba is, és megmutassam azt, hogy hogy élnek az emberek. Az én dolgom az újságíróként, hogy olyanoknak legyek a hangja, mint ez az idős hölgy, aki egyébként nem tud megszólalni, vagy hogyha meg tud, akkor elhallgattatják. Ez egy nagyon-nagyon régi hiátus az újságíró szakmának, mert az újságírók is ugyanolyan emberek, nekik is ugyanúgy lehet véleményük, és itt az ideje, hogy ennek hangot is adjanak. A melóját érinti, hát miért ne? Ugyanolyan, mint mondjuk az orvos kimegy az utcára. Tök oké. No problémó szerintem, nem zavar. Nem gondolom, hogy persze most rájuk lehet sütni, hogy véleményformálás és a többi, de basszus, mindenki ezt csinálja. Hogyha a kocsmában beszélgetek valakivel, és akkor közös nevezőre tudjunk, már véleményt formáltunk kölcsönösen egymáson. Miről beszélünk? A fiam szinte pontosan 11 éve
még babaként itt volt az Origo elfoglalása ellen tartott tüntetésen. És most is itt áll valahol. Gyakorlatilag végig tüntette az egész eddigi életét. Babakocsiban, kismotoron, gördeszkán. De még egyszer sem mondhattam neki, hogy győzött az igazság. TGM 9 éve a Népszabadság bezárásának napján mondta ugyanitt, 28 éve járok tüntetni erre a térre, nem mentünk olyan nagyon sokra. Azóta elestek újságok, intézmények, ügyek, és annyi minden más is. Minden egyes ilyen veszteséggel egyre sűrűbb lett Magyarországon a sötétség. Az elmúlt másfél évtizedben a szemünk fokozatosan hozzá is szokott a félhomályhoz. Hozzászoktunk, hogy a könnyünk kicsordul, annyira erőlködünk, hogy lássuk, mi történik velünk. Most a hatalom nyíltan arra készül, hogy az utolsó kislámpákat is lekapcsolja. Ezt onnan tudjuk, hogy a miniszterelnök elmondta a saját szájával. Pontosan így fogalmazott. Túl sokáig voltak itt, túl sok mindent éltek túl, rajtuk a skarlátbetű, a pokolban külön bugyor várja őket. Kiléptek ők is, ha nem is komfortzónájukból, kiléptek abból a publicista magatartásból, hogy ők csak közvetítenek, és nem nyilvánítanak vélemény, úgy nem nyilvánítanak, hogy nem állnak ki az emelvényen, nem mennek ki a színpadra. De gondolj bele, az életem egyik legnagyobb tüntetése volt az influencer tüntetés. Hát az influencer tüntetésnél szerintem ott voltunk több százezren a Dózsa György úton. Hasonlót reméltem most, de hát úgy látszik, hogy ez nem, most még nem, de nagyon jól tették, hogy kilépnek. Nagyon jól tették. Szükség van az agyukra. A kisebbik fiam egyidős a NER-rel. Együtt fogantak. De a fiamnak van jövője. Az elmúlt 15 év veszteségeiből megtanulhattuk. Orbán Viktor, amint lehetősége van rá, elpusztít mindent, ami nekünk fontos. A színházat, ahová járunk, az iskolát, ahol tanulunk, az újságot, amit olvasunk, a szervezeteket, amik védik azokat, akiket senki nem véd. Nyilván egy csomó dilemma volt a cég, 444-en belül is, családon belül is minden, hogy ezt elvállalja az ember, meg beleálljon, szóval, hogy ez, ja, hát nehéz, ez nem nekünk tudósítanunk kell, ahogy te tudósítasz politikai eseményekre, és nem szerepelnünk rajta, tehát ilyen egyszerű. Azt hiszem, hogy ha a bírók kiállhatnak magukért, akik egyébként szintén egy, hogy mondjam, politikától önmagát távol tartó testület és szervezet, hogyha a tanárok, akiknek szintén magukat távol kell tartani az aktuál politikától, kiálltak magukért, akkor szerintem az újságíróknak is itt az ideje, hogy kiálljanak magukért, és majd utána gondolkozhatunk az újságírói szerepfelfogáson, hogyha írhatunk újságot. Én az elmúlt időszakban azt mondogattam, hogy egy kicsit legyünk tökösebbek, hogy vegyük fel a kesztyűt, álljunk bele ebbe a dologba, és azok után, hogy én ezeket mondtam, nem ugorhattam el ezzel a felkérés elől, mert gyávasságnak éreztem volna. És a cél, hogy a valódi hazaárulókat küldjük el a búzsbüdös picsába. Egyetlen üzenetem lenne a NER-nek, de azt kurva hangosan ki kell mondani 2026-ban. Basszátok meg, és takarodjatok a picsába. Köszönöm a figyelmet!
Az ellehetetlenítési törvény szavazását ugyan elhalasztották, de nekünk továbbra is nagy szükségünk van a segítségetekre, úgyhogy ha tehetitek, támogassátok a Telexet, és iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra.